Dél keresztje alatt, dél amerikai véreimnek szeretettel, invokáció. Nagyasszonyunk hazánk reménye, tekints a déli féltekére, bús nemzetet csekély paránya, ítélve örök árvaságra, zokogva est. Mint a pusztában a zsidókat hajdan az úr, vezéreld óvjad, segítsd a nyelven bújdosókat, és vezest a vándor énekest. 1983 a folyók közt. Ebből a tájból csak a szél az alkonyi szél ismerős, ahogy az út mentén eregél, neki hasal a vizenyős sáncmartoknak, de már a sás vagy sátéféle valami, ahogy a szélben dudoráz, nem olyan, mint az otthoni. Füveg, fák nevét nem tudom, és az ismeretlen csillagok tekintetével magamon úgy állok itt a délbarok éjszakába, mint akinek már halotta is nincsenek. Meg így majd hogy Istenem, kételkedőn is arra vágyom, hogy valaki ne földi szem elébe kelljen egyszer állnom. Ne ügynökök, ne vámosok, mondják, persona non vagy gráta. És vannak, miket nem hízhatok, se testvére, se jó barátra. Itt volna most az alkalom, innen szinte eget belátni. Tőled volna jó hallanom, miként volt slészen ezutáni életem, mert félő, hogy holtan, észre se veszed majd, hogy voltam. Ki annyi poklot járt a földön, hihette más világiban. Szörnyű kínok közt nyűgölődöm, és az igazi még hátra van, nem a halálba, még előtte, melyben részeltesz, uram, a fölbújtott káinok ökle, mikor majd arcomba zuhan. Isten báránya, hiába vetted magadra világ védkeit, Hiába, ha a szeretetnek rózsája hervas nem virít. Hiába minden áldozat, ha kiszemeltél a kárhozatra. És nem csak engem, a nyelvet is, mely ezer évig áldva zenget, de ha védkezett volna is, tekintse érdemét, kegyelmet, ne rostálják ki, mint a konkolyt a szemenszedettek közül, adj rá reményt, mint a lecsonkolt testrész szemétre nem kerül. Én látom itt, mi minden sorvat elnéhány évszázad alatt, Bélyegét az elkárhazóknak sűzrám, sem mint a hódolat igájába, Mint nyelve volt, indián legyek hódolót. Fehér pillangók függönye öleli körül a tüzet, Vízes és morhajlik ide, mint egy mennyei ütközet, Halni készülő öregek arcáról ismert nyugalom, Simítja végig a vizet, s megérinti a homlokom. Előről kezdeni, De semmit sem felejteni abból, mi megtörtént velünk. És élni, élni az édeni büntelenségű elemek társaként örök életet. Ez 84-ben íródott. 1985 karácsony. Fehér pillangó függönye öleli körül a tüzet. Hóhúj, el kellett jönnie, a sevelet se, se nélkület. Olyan közömbös, mint a hold vagyok, ki voltam valaha. Nem érdekel már, hogy mi volt ne lenni többé, ne soha. Káromkodáshoz nincs erőm, imádkozáshoz nincs imám. Fekszem, patyolat lepedőn, mint édesanyám oldalán. Valahol, mintha valami nyírna. Virág a csönd, az írma.